Mindenkit nagyon szeretettel üdvözlök, és nagyon köszönöm, hogy ezt a gyönyörű szép nap délutánját sikerült ránk szánni. Nagyon fontos ügyben kell beszélnünk, nem fogok hosszúra nyújtani, fölösleges dolgot nem mondok. Körülbelül 2 hónapos masszív kutatómunka eredményeképpen sikerült ezt összehoznunk, ezt a találkozót. Aki még engem nem ismer, én Dubai Marianna vagyok, 23 évvel ezelőtt vettem meg munkilapot, és azóta 9 éve ott lakom. Tehát mondjuk picit úgy érzem, hogy valamiféle közön van ehhez a településhez, és igenis szeretnénk, hogyha itt az unokáink, gyerekeink jól éreznek magukat. Ennek a legalapvetőbb feltétele most, hogy ezt a szennyvíz kérdést, amiről a mai napon beszélünk, rendbe tegyük. Nagyon sok olyan hír van jobbra-balra, aminek se füle, se farka, tehát nem igazán tudjuk, hogy ebből mi az igazság és mi nem. Ezt 2 hónapos küzdelem után most itt el fogom önöknek mondani. Akivel tegeződöm, elnézést, mert hát azért mégis többekkel vagyok, akikkel tegező viszonyban, de maradjunk inkább a magázódásnak. Tehát ez az egész előadás, ez egy figyelemfelhívás. Arra, hogy én abszolút jó indulattal és jó akarattal közelítek ehhez a dologhoz, semmiféle olyan szándékom nincs, hogy itt bárkinek ártsak az elmúlt időszak dolgaival. Tulajdonképpen lépjünk egyet, az, hogy a szennyvíz, igen, ez következik, ez lesz a tartalmunk. Visszatekintünk arra, hogy mi is történt 2003 és 2014 között, ami elég érdekes, mert közben pontosan 11 év telt el, és a nullától a nulláig jutott. Ennek a 11 évnek a tartalmát sikerült kisolhoznom, úgyhogy időkorszakos események. Aki nem tudja esetleg követni, már most szólok, hogy a Facebook oldalon, amit majd a végén újra elismétlek, tehát a Penc község hírei új Facebook oldalon, mivel jegyzőasszonyunk letiltotta az előző Facebook oldalt, és ezért létesítettünk egy újat. Ezen az önkormányzat hírei helyett a közösséget valóban érdeklő hírek szerepelnek. Ott minden anyagot meg fogunk találni, illetve föl fogunk tenni, és meg fogják találni. Csak gyorsan mondom, aki mindenki tudja, 2003. február és március között az OTP lakástakarék szerződéseket megkötötték, mindenkivel olyan apró betűkkel, hogy nem is emlékeznek már rá, aláírtak egy olyan szerződést, hogy a kedvezményezettek részére lemondanak a megtakarított összegről, illetve azoknak átutalják a hasznosítását. Na most, ez egy nagyon furcsa történet, mert 2000, amikor önökkel megkötötték ezeket a szerződéseket, még nem is létezett, még papíron sem, a Rád-Penc közös vízi közmű, mert azt áprilisban jegyezte be a cégbíróság, tehát a márciusi lakástakarék pénztári szerződések teljesen biztosra mentek, áprilisban megvalósították azt, elég sokan elmentek, befizették, aláírták. Viszont egy olyan kitétel volt benne, hogy a lejárati idő után ezt senki nem kaphatja vissza, hanem egy az egyben átutalják erre a közös vízmű számlára. Én úgy érzem, hogy erről sem volt korrekt tájékoztatás, mert volt, aki elment, és azt mondták, hogy visszakaphatja, jegyzői hatáskör, hozzon jegyzőigazolást, volt, akinek sikerült, volt, akinek nem, legtöbben visszapattantak erről az egész dologról. Na most, ha ez az első kedvezményezett, ez a penci közös rádi vízmű, akkor a második, ami még döbbenetes, mert ez rajta van ezen a szerződésen, az önkormányzat. Tehát gyakorlatilag, ha megszűnik mindenféle jogosult nélkül ez a közös víziköztársaság, aminek 2015-ben biztos, hogy elébe nézünk, akkor sem kaphatja vissza semmi ezt a pénzt, ezt tudomásul kell venni, mert az önkormányzat kedvezményezett. Most ebben az egész dologban az a lényeg, hogy az önkormányzat pályázhat csatorna vagy bármiféle szennyvízkezelési megoldás létrehozására. 2004-ben még mindig csak ott tartunk, Penc községnek készült 4,5 millió forintért egy környezetvédelmi terv. Ebben a környezetvédelmi tervben 15 szakhatóság szerepelt, és a következő pontokban nagyon sok pont van. Minisztériumi lábjegyzettel, mindennel, igazolással az egész fejlesztési koncepciót, amit Penc és térségére bemutattak, ez a környezetvédelmi terv alapozta meg.
Na de hát ne térjünk el a szennyvíz témától, mi találtunk egy rendkívül jó céget, a Roba Millennium Kft. 2006 márciusában egy 2006 augusztusi teljesítési szerződés volt, ahol ők majd megírják a pályázatot. Ugyan senki nem tudta, ki ad pénzt, hogyan, milyen ütemezésben, de sajnos a gyorsan jött pénz lehetősége megbolondította azokat, akik elolvashatták volna ezt a szerződést, mert nyelvtani hibáktól hemzseg, és gyakorlatilag a megbízó és a megbízott közötti viszonyt is olyan módon taglalja, hogy a legutolsó fakadós ügyvéd is pillanatok alatt a Roba Millenniumot hozza ki nyertesnek egy perrel. Ez a per meg is történt, rád beperelte őket. Még 12 olyan település volt, aki behúzta a csőbe, ez a Roba Millennium. A 12 település pertársaságot alakított, és így utaloltak. Rád egyedül vállalt ezt a pert. 2009, még akkor még mindig perelünk, és még sehol nincsen szennyvízünk, 2009. februárjában bírósági határozatban, tehát itt van, Központi Kerületi Bíróság, ebben, ez egy gyönyörű, többoldalas dokumentum, polgármesterünk közölte, hogy ő egyáltalán nem is akarta. Mondom a dátumot, 2009, Ráddal közös projektet. Ezt itt belemondta egy rendes bírósági végzésben, tehát már 2009-ben tudták, hogy ebből semmi nem lesz. De tovább gyűlt a pénz ezen a számlán. Megnyerte ugyan Rád másodfokon is a per, de pénz nem lett, mivel pénz nem perelt, nem volt pertársaság, így aztán azt mondták, hogy nagyszerű, az a 12, aki előre sorolódott, azok visszakapták a pénzüket, Rádnak fityisz, és pénz meg nem perel. Szintén ebben a bírósági végzésben egy óriási dolog van, hogy majdnem, hogy egy smiley-t rakott oda a bírósági jegyző, hogy a penciek várnak, papírokat várnak, nem tudni mire. Tehát eltelt 5-6 év, és semmi nem történt. Rád ekkor már úgy gondolta, hogy külön pályázik, és 2010-ben össze is bonyolította, viszont a PENC 2010 februárban vásárol gyorsan egy ingatlan szennyvíztelepnek, aminek a helyrajzi száma 0246/8-as, ez kb. 100 méterre van az első lakóháztól, tehát gyakorlatilag semmiféle jogszabály nem teszi lehetővé ennek a területnek a szennyvíztelepként való hasznosítását. Nem is szólva arról, hogyha de ez majd erre később kitérünk, hogy a szennyvíztelep létesítésnek milyen kritériumok vannak. Na, a legszebb az van, ebben ez, hogy, és még mindig csak a tényeket próbálom összerakni, hogy 2011-ben az önkormányzat 84.239.000 forint hitelt vett fel működésére. Ebben az évben, illetve előző évben vettük azért, és a telket erre, és ez a 84 millió, ez valahogy nekünk elkezdett ketyegni. Hogy ez hova tűnt el, ezt soha a Jóisten sem fogja tudni megmondani, mert a 2012-es jegyzőkönyvek, mintha ciánozás történt volna, nincsenek fönt a weblapon, nem elérhetők. 2011 után a Penci önkormányzatára 2013 következik. A mázliuk volt, és az állam elvitte a 84 milliós adósságot, akkor hurrá, de azért mondjuk érdekes lenne abba belegondolni, hogy a Penci önkormányzat milyen hitelfedezetet adott erre, és mi erről semmit nem tudunk, mint nagyon sok mindenről nem tudunk. Rád ott tartottunk, hogy Rád megnyerte a pert, és még egy nagyon érdekes van, hogy én elmentem a közmeghallgatásra, tehát sokukkal talán ott találkoztunk, egy kicsikét belementem, és elkértem utána azt a jegyzőkönyvet a tavaly decemberi közmeghallgatásról, ami nincs megint csak fönt a weblapon sehol, tehát én belementem és kértem egy példányt belőle, és ebből kiderült, hogy a Magyar Szennyvíztechnikai Szövetséggel tárgyalt a polgármesterünk 2014 év januárjában állítólag valamiféle gyűlés, kerekasztal lesz, valami pénzek, egy zavaros szöveg van itt, de a lényeges az, hogy előkészítési munkák megtörténtek, ez a szöveg, itt a jegyzőkönyv szerint, érvényes vízgyógyi létesítési engedéllyel rendelkezünk. A következő pedig az, hogy ez december, ez január, és most egy rádi jegyzőkönyvből idézek.
Kosztján Kálmán nem tud, vagy nem akar erről információt adni, hogy hol van a 44.547.000 forint, pedig neki is be kell számolnia. Nem csak Rádon, de Bencen is, ahol több mint 40 millió forintot fizettek be a társulathoz, pedig nem is épül szennyvízcsatorna. Sőt, még tervek sincsenek, így pályázni sem lehet, még azt sem tudják, mennyi lenne az érdekeltségi hozzájárulás. Lehet így pénzt szedni? 2013. január 20. Piaszkowski Gábor polgármester, jegyzőkönyvben. Tehát a kettő valahogy marhára nem stimmel, valami olyan dolgok vannak, ráadásul én felvettem a kapcsolatot azzal a céggel, az Univer Holding csodálatos nevű céggel, akik a vízmű engedélyezését tették. Egy gyönyörű szép levelet kaptam tőlük, amiben arról tájékoztattak, hogy 2008-ban lejárt az összes olyan engedélyünk, amivel labdába rúghatnánk. Tehát most kérdezem én, decemberben, honnan a csodából van nekünk meg minden tervünk, amikor lejárt minden, még a Rádi polgármester is, és a Kosztján úr is tudja, hogy ebből soha semmit nem lesz. Tehát ez a pillanat az, amikor el kell döntenünk, hogy mi legyen. Mert hogy befizettünk, mondom, 43.937.372 forintot. A kintlévőség 19.765.400 forint, ez az, mikor mindenki rájött, hogy ezt kútba dobott pénz, és leálltak a befizetéssel. És most mondok egy nagyon érdekeset. Ennek a víziközműnek van egy működési költsége. Ennek a működési költsége kitalálja, hogy mennyi, évente 1,5 millió forint. Annyiból áll föl azoknak az embereknek a juttatása, akik a víziközművet működtetik. Hozzáteszem, hogy amíg benn volt a rádiaknak a 100 milliója, egészen jól hangzott, mert akkor 140 millióból a 3%-os kamatból ki lehetett, mert erre a lakástakarékossági konstrukcióra 3%-os kamatot adtak. De befejeződik a Rádi Projekt. 2015-ben, tehát akkor lesz a végső átadás, ezeket a pénzeket Rád kiveszi a számláról, mert ebből tudja csak finanszírozni a túlsó végén lévő szennyvíztelepnek a megépítését, aminek már a várható költsége 84 millió forint. Nekik valami 100 valamennyi milliójuk van. Mi megkapjuk ezt a 43 milliót úgy, hogy addig, amíg hivatalosan nem bomlik fel, évenként fizethetjük a 1,5 millió működési költségét, gyors fejszámolás a 43 millió 3%-ából a tőkéhez is hozzá kell nyúlni, ki tudjuk fizetni azt, ami nincs. Tehát azért ez egy nagyon érdekes lépés. És erről például senki nem szólt. Én megkerestem Kosztján urat, tehát szépen végigmentem az egészen, és még mindig a múlt, az OTP-nél kiderült, hogy van ez, mint van, ezt megbeszéltük. Kosztján úrral hosszasan beszélgettünk, és tájékoztatott engem, hogy ő semmiféle fórumon nem hajlandó részt venni, neki elege van az egészből, jogutód nélkül nem szülik meg a közös víziközmű, mert akkor a pénz az önkormányzatról lesz, és majd az önkormányzat eldöntik, de ez őt egyáltalán nem érdekli, és azzal van elfogadni, hogy áldom mi van. Az önkormányzatot többen felvetették, hogy miért nem hívunk meg valakit úgy, hogy valami potentált személy. Mindenkinek eljutottuk ugyanezt a meghívót. Králik József polgármesterünk, mint polgártársunk ugyanígy megkapta ezt a meghívót, ha úgy gondolja, hogy érdemben van hozzátenni valója, hogy valószínűleg itt ülnek a sorainkba. Úgy érzem, hogy nem akarok szembe menni vele, de őt is ugyanúgy érinti, mert ő is befizetett erre, tehát ha ő nem jelenik itt meg, biztos más elfoglaltságban van. A szakmai része ennek az egésznek az volt, hogy végül is ez a MASZESZ, ami szörnyű neve van, Magyar Szennyvíztechnikai Szövetség, egy nagyon frappáns kérdéssorral sikerült bejutni. Ez volt a belépő, hogy egész egyszerűen szolgáljanak velünk. Szakmailag és minden szempontból egy nagyon érdekes megbeszélés volt. A vezérigazgató, tehát akinek már nincs fője, ő fogadott minket, minden szempontból pozitívan állt a dologhoz, és ő is azt mondta, hogy 5 éve ő már járt ezen a településen, és akkor is felajánlotta ezeket a dolgokat, amit most itt mindent beszélünk, de süket füleket talált az egész, és semmiféle választ sem kapott. A vízügyi engedélyt megbeszéltük, és akkor most lépünk erre a táblázatra. Csak azért sietek, mert gyönyörű az idő, és ha esetleg kérdés merül fel. Nagyon szépen kérek mindenkit, hogy ne úgy tekintsék, hogy én itt mondom. Ha bármi, akkor eszünkbe jut, rögtön beszéljük meg úgy, hogy itt most egymás között vagyunk.
Tehát ez a szennyvízkutya, ez az, amit mindenki nagyon jól tud, tehát ott vannak a lakóházak, ez a hagyományos, most mutatom, a hagyományos szennyvíztisztító telep elviszi a vizet, gyönyörű ez a rajz, és a felszíni vízfolyásokba bele vagy elhelyezzük a szennyvizet. Ez az egyik, ez a csatornázás. Ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy azt a vizet, amit mi kifizetünk, máshol hasznosítják. Most tudni kell, hogy Penznek, és azért mondtam ezt a környezetvédelmi programot, ami 2004-ben készült, tehát volt támogat arra, kimagaslóan száraz a klímája. Biztosan azért, mert ugye a naszály megdobja az esőfelhőket, itt gyakorlatilag ezen a területen egy száraz belső kizsákban vagyunk. Nem tudom ezt másképp fogalmazni, és ezért nagyon fontos lenne, hogy gondoljuk át, hogy mi akarjuk-e azt a rengeteg vizet, amit mi elhasználunk, mert végül is az ivóvíz, vagy a mosdás, a mosás, a mosogatással fejenként minimum 80 liter vizet használunk el, ezt 1500 lakosra vetítve elég jelentős mennyiség, hogy ezt akarjuk-e, hogy más használja, vagy pedig a saját hasznunkra fogjuk fordítani. A másik megoldás, ami a másik szélsőség, tehát a csatorna az egyik, az egyedi szennyvíztisztítás. Ezekre már vannak nagyon-nagyon jó megoldások, és tulajdonképpen a járható út az valami ilyesmi. És az a nagyon érdekes, hogy elvi támogatást kapnánk ezekre a környezetbarát, egyedi szennyvíztisztító berendezésekre, amit a Magyar Köztársaság Vidékfejlesztési Minisztériuma 2010-ben kiadott egy állásfoglalást, hogy mindenféleképpen ezeket az alternatív megoldásokat kell olyan településeken forszírozni, ahol a lakosság tűrőképessége nagyon kicentizett, tehát nincs miből kifizetni a díjakat és a hozzájárulásokat, illetve mindenféleképpen figyelembe kell venni a természeti adottságokat. Nem kell senkinek sem mesélni, dombledon föl, ezt egy csatornázással, őrületes költséggel kérjük a táblázatot, és akkor mindenkinek oda tettük a székre egy ilyen példát. Ez azért érdekes, mert most beszélünk valamiről, de lehet, hogy otthon szeretnék felidézni, hogy is volt ez, vagy számszerűség, pontosan ugyanaz lesz ott kinyomtatva, mint amit most látunk. Na, négyfajta megoldás van erre a problémára, ami a település érinti. Az egyik, hogy nem csinál semmit. Minden marad úgy, ahogy volt. Ez az a lehetőség, hogy mindenkinek ott van. Ez egyedileg intézni a szennyvíz problémáit, nem törődünk vele. És minden megy oda, ahová eddig is. A másik a csatornai szennyvíztisztítóter. Ez egy nagyon jó ábrám bemutatja, hogy gyakorlatilag összegyűjtjük a szennyvizet, és elviszik valamit egészen másra. Például Püspök Szilágynak a vizét Aszódon fogadják be, ami azért elég borzasztó, mert hát a terepviszonyok is minden ilyen. A kisközösségi szennyvíztisztító, ez gyakorlatilag több család felfűzhető, vagy több terepi adottságot, azonos terepi adottságot mutató épületek felfűzhetők egy-egy rendszerre. Ennek nagyon-nagyon sok hátulütője van, ez a közös lótú tipikus esete, tehát itt megfoghatatlan a dolog. A negyedik pedig az egyedi szennyvíztisztítóknak az elhelyezése. Annyira léphetünk szobákat, akkor itt van még. Na most ezt gyorsan mondom, mert végül is ez rajta lesz azon is teljesen fölösleges, hogy én most itt egy felolvasást tartsak, de csak a csatorna és a szennyvíztisztító csöveknek métere 38 és 90 000 forint között van. Ez csak maga a cső ára. Tehát itt kezdünk egy csatornázásnál, hogy gyakorlatilag nagy átmérőjű csövek, akár nyomó, akár gravitációs, az elviszi a pénz nagy részét. Azon kívül a kisközösség és az egyedi szennyvíztisztítók is kisméretű csővel dolgoznak, tehát gyakorlatilag annak 10 méter, az 6000 forint az egész költség, mert az épületről nem lehet messzebb tenni, mint 10 méter, ezeket az egyedi szennyvíztisztítókat. Bementem a vízművekhez, hogy megkérdezzem, hogy a víz, hogy mondják ezt, a vízvagyonnak, tehát ők beleteszik a vízcsövek hossza. Na, magyarán ez. Milyen hosszú? Kikeresték, hogy Pencen 7288 méter vízcsövük van,
gondolom ugyanennyi lenne a csatorna, tehát ez volt az alap, amiből kiindultunk, hogy víz és csatorna dolgok legyenek. Na most a technika, itt van az, ami a szennyvíztelep közel a lakott területhez. Most ez az, amire senki nem számít, hogy egy szennyvíztelepnek a létesítésének külön szabályzata van. Egész egyszerűen oda aszfaltozott út kell. Tehát az senkit nem zavar, hogy egy településen egy aszfaltozott út sincs, a szennyvíztelephez kell. Kell védmű, kell biztonsági őrzés, kell kerítés, parkosítás, olyan berendezések, hogy a kezelőszemélyzetnek az átöltözése, az étkezése, a vegyszernek külön rakták, tehát ez az, amit most rá 84 millió forintos költséggel tud majd abszolválni, hogy ez a kicsi épület, ez működőképes, és a BND ZRT, biztos rosszul mondom, megint kimondtam meg, tehát a vízművek, ez az egyszerű, átvegye ezt az épületet. A bekerülési arányszám az azt jelenti, hogy maga az építés, itt, az összes pénzünk 70%-át elvitt. Az a gépészet, ami van ebben, az 30%, míg az építmény, ez majd akkor lesz érdekes, hogyha nem ezeket az lépünk tovább. Na, a karbantartás, ha nem csinálunk semmit, akkor a szippantás költsége marad poron. Szóval egész egyszerűen most már a szippantás költsége szerintem erősen a tűréslatárnál van, ezért van az, hogy néhányan eléggé el nem ítélhető módon, olyan megoldást keresnek a szennyvíz eltávolítására, ami nem igazán európai és emberbarát megoldás, de őket is meg tudom érteni, mert lehet, hogy egész egyszerűen nem tudja kigazdálkodni ezt. A csatornás szennyvíztisztító telep, ha kész is vagyunk vele, 10 évenként kötelező karbantartás van, aminek a költségét egész egyszerűen ráosztják a következő évi ezerre, sőt van egy ilyen előtakarékosság is, ahol a magas üzemeltetési költségeket rajtuk bevasalják. Ugyanis van egy ördögi kör. Minél kevesebb vizet használunk, tehát elkezdi a család azt mondani, úristen, nem pancsolunk annyiban, csak ennyiben, a vízfogyasztás lecsökken, viszont a működtetési költség az azonos. Ha lecsökken a vízfogyasztás, plusz a csatornafogyasztás is, meg kell emelni ezeket az árakat, hogy az azonos működtetési költséget egy vadidegen cégnek kifizessük. Tehát így jutunk meg oda, hogy bár most a legutolsó adat szerint rádom 550 forint, ezek mind, amit mondok, ezek nettó árak, tehát áfamentes árak, erre még rá kell számolni az áfát. A víz plusz csatornadíj 550 forint, de ez egy nagyon kedvező kezdeti betetős dolog, az 550 forint, mert ez 1000 forint per köbméterre föl lehet. Tehát minden további nélkül. A jelenlegi vízdíj a számlák alapján 252 forint, ami az egyedi szennyvíztisztítónál, ha az EU szabványos és mindennek megfelel az összes szabályzónak, akkor csak a vízdíjat fizetjük. Nincs rá csatorna költség, egész egyszerűen, ott pedig van egy erős. Na, a szakhatás, az mindenkinek a fantáziájára bízom, hogy egy szennyvíztelep az mit tud. A vízhasználat, a tisztított vizet elveszítjük, mert elviszik valahová, vagy beöntik egy olyan patakba, aminek esetleg az időszakos vízmagassága nem is biztos, hogy elbírja ezt a terhelést, mert azért ezek illatozó vizek, amik itt a mi körülményünkről vannak. A vízet a közösséginél az egy érdekes dolog, hogy a közösségi, ha úgy alakul meg, akkor mindenféleképpen egy közterületet kellene találni ennek az elhelyezésére, és ez elég bonyolult a dolgot, ezért mondom, ez a 3-as, csak azért került ide be, hogy létezik ez is, de nincsenek jó tapasztalatok szemben ezzel, hogy annyi vizet, amennyit én használok, azt én öntözöm el. Az én telkemet nedvesíti, van egy ilyen, úgy hívják ezt, hogy szikkasztó árok, illetve szikkasztó paplan, ez egy teljesen egyszerű dolog, nem kell bonyolult dolgokra gondolni, de gyakorlatilag az gyökérzónába kerül az a víz, amit én használok, és amit én tisztítok. Amit megveszek, azt én használom el, nem pedig aszódon valaki, valamilyen cég, akinek fizetni kell. Na most, azután, polgármester úr, állandóan azt mondja, hogy addig nem lesznek rendszerutak, amíg a csatornák nincsenek. Hát ez egy nagyon fals hír, mert van egy olyan szabályozás,
hogy gyakorlatilag a csatorna, a pályázati csatorna megvalósítás ugyanolyan állapotot állít vissza, mint ami volt. Tehát ha mi pályáztunk volna útfelújítás, és leviakolodozunk az egész falut, csak mondtam valamit, vagy aszfaltozunk, akkor ugyanazt kell a pályázatnak visszaállítani. Tehát az állam támogatja, hogy azt akkor mi visszaállítottuk volna. Nem törjük ki a lábunkat az utat, és megkapjuk ugyanazt a csatornázás utáni aszfaltrészt. De, mivel most, bocsánat a kifejezésért, de minősíthetetlen, csúnyávat akartam mondani, milyenek az utak, ugyanezt fogjuk megkapni, ha a csatorna mellett döntünk. Egy centit, semmit, egyéb javítási, se javítóanyag, se zúzalékterítés nem fér ebbe bele. Ha megcsináltuk volna az utakat, akkor pedig gyönyörű útjaink lennének. Ez is csak inkább egy hárítás volt, hogy ne kelljen meg a bele. Egyébként nagyon érdekes, hogy a feltűnt utakat évekig nem szokták leaszfaltozni, mert süllyed. Hát ezt mondjuk Grádon látjuk is, hogy hányszor van az, hogy átmegy az ember, és már csapják a sarat, kő, minden jön jobbra-balra. Ezek a feltűnt utak, a legjobb példa a csatornázás utáni Vác-Rátót felé, ott nagyon jó lett az út, de azt 5 évet csinálták. Tehát 5 évet vártak azzal, hogy most megcsinálják rendesen az aszfaltot, ennyi ideig süllyed a csatorna. Viszont akár a kisközösségi, akár az egyedi szennyvíztisztítóknál azt a megoldást lehet követni, hogy amennyiben a pályázatra lehetőséget ad, és lehetőséget ad, mert ezt körbe is jártam, párhuzamosan lehet igényelni útfelújítási támogatást, tehát megvannak az egyedi szennyvíztisztítók, gyakorlatilag, ahogy kész van, átvették, az út elkészül. A következő utca út elkészül. Tehát ilyen összehangolt módon gyakorlatilag aszfaltozott utakat tudunk csinálni úgy, hogy egy korszerű környezetbarát megoldást választunk. Gyerünk utána. Na, akkor most itt jön egy nagyon-nagyon durva dolog. Ha nem csinálunk semmit, 2020 után, mert 15 és 20 között van az a türelmi idő, amíg még egyáltalán beleszólhatunk ebbe a dologba. Utána valami fölülről jött állam, vagy rémálom következik. Viszont az állam ahhoz, hogy ezt biztosan elérje, a környezetterhelés, tehát a talajterhelési díjat, ami eddig díj volt, adóvá minősítette át. Nem tudom, hogy eléggé az adómódjára behajtható. Az összege 1200 forint köbméterenként. Tehát ez azt jelenti, hogy valaki kap egy vízszámlát, és mellé kap egy adócsekket, amit az önkormányzatnak kell behajtani. De ez nem úgy néz ki, hogy az önkormány, hanem egész egyszerűen ez úgy működik ez, hogy az önkormányzat a működési költségeihez ennyivel kevesebbet fog kapni. Na most én ezt kiszámoltam, ha ennyien maradunk, ahányan vagyunk, akkor ez évenként 43-52 millió forint összeg, amit nem kapunk meg, illetve a kormány azt mondja, hogy hajtsátok be adómódjára, akkor a kiírták. De most ezt ki szereti ezt a feladatot, hogy adómódjára, nyakára esetleg olyan problémákat vesz, tehát egyetlen önkormányzat sem fogja ezt bevállalni, ezért most mindenféle úton, módon ezt próbálják megérteni az embereknek, 15 és 20 között muszáj ebben részt valami. Na most akkor a hatósági engedélyek, itt az egyedi szennyvíztisztítóknál, ebben a bizonyos minisztériumi állásfoglalásban nagyon részletesen ki van dolgozva, hogy milyen települési szennyvízkezelési program kell. Én Isten bizony mindent föltúrtam, minden jegyzőkönyvet olvastam, nem találok Pencnek ezt a bizonyos települési szennyvízkezelési programot. Valószínűleg azért, hogy ez 15 darabnál több telepítésénél kötelező ez, és egész egyszerűen nem is gondoltak arra, hogy az idő eljárt fölöttünk, és már nem biztos, hogy a csatornázása legkifizetődő. Na, és majd ez a végén lesz érdekes igazán. Itt a vízéri engedély, ezt majd mindenki otthon megnézi, de nem tudjuk, van-e, mert mintha NASA-ba értem volna adatokat, ott is előtt megkapom. Nem derül ki, van-e terv, nem derül ki, hogy van-e, van, de senki nem látott, ez olyan, mint a mesebeli kiállás. Itt a kisközösségi területre, és itt pedig az egyedi mindenkinek a területére, a saját kertjére alakított terveket kell elkészíteni.
amit nem neki kell elkészíteni, ugyanis ez a lényeg. A tulajdonos az önkormányzat. Abban az esetben, ha pályázunk, akkor ez a pénz, amit itt ön mondott, hogy szeretné a zsebébe látni, sajnos egyetlen módja van, hogy a zsebébe lássa. Az önkormányzatnak pályázni kell, mert úgy kapjuk meg a 30%-os állami támogatást arra a pénzre, ami most bent figyel. Ha mindenki visszakapja ezt a pénzt, ez azt jelenti, hogy 8 évet buktunk. 8 évet buktunk, és meg kell oldanunk. Tehát utána a zsebben nyúlós a történet, lehet örülni annak a visszajövő pénznek 2 hétig, de utána mi kőkeményen megfizetjük az árat, és nem annyit, nem többszörösen. Tehát én azt mondom, és itt most ez megint érdekes. A tulajdonos az önkormányzat, mert az önkormányzat pályázik minden egyes helyen, itt viszont átadjuk az üzemeltetési jogot, ezt rosszul írtam, tehát a vízművet. A vízművet veszi át, és attól kezdve a vízművek sarcát fogjuk fizetni. Tehát ez az egészben a legrémesebb. Az a kis közösségi szennyvíztisztítók, a több család összeáll, és úgy az önkormányzatnak kell létrehozni egy egységet, és mint kötelező feladat belefér abba, mert gyakorlatilag ezek önfenntartó helyzetek. Így pedig az egyedi szennyvíztisztítóknál az ingatlan tulajdonosa lesz az üzemeltető. Az önkormányzat köt vele egy üzemeltetési szerződést, amiben lefektetik azokat a szempontokat, hogy mihez kell tartani magát. Tehát nem öntünk bele hipót, nem öntünk bele nitrohidítót, sok minden olyan technikai dolog van, ami egy vadonatúj szemléletet feltételez azokról az emberekről, akik egy ilyen ökomegoldást választanak. De nem kivitelezhetetlen. Gyakorlatilag többet nyernénk azon, hogyha nem öntjük el a hipót és rendesen kezeljük ezeket, mert menjünk tovább, mert a pénz az önmagáról beszél. Ha nem csinálunk semmit, itt van ez a 43 millió forintos adó, amit elvonnak tőlünk, ez 20 után van, de nagyon közel van 20. Szóval ijesztően kevés időben el. 15-ben el kell kezdenünk ezt az egészet megvalósítani, mert 20-tól kezdve a nem csatornázott területekre minden lakosszám szerint, az elfogyott víz szerint ennyi pénz jöhet össze. Nagyon jó lenne ezt megspórolni. A csatorna és a szennyvíztisztító telepeknél ez a 688 millió forint, ez nagyon alul kalibrált az egész. Tehát ez azokból az adatokból indultam ki, amit sikerült megkapnom a rádi, sikerült összeraktam, lakosságszám, osztottam, szoroztam, ez fölmehet milliárdosra is, attól függően. Hát már az használatba vételi engedélyek súlyos pénzekbe kerülnek a csatorn, az mind nincs ebbe benne. Szakértő vélemény szerint a mostani realitás, nagyon a terepszint és a domborzat, már mint nálunk sajnos egyből lapodalom mindenhol, 1,5 millió és 2,5 millió forint között van lakásonként. Tehát azért ezt jó lenne átgondolni. Na most itt sikerült kibontani, és ezek vannak azokon a kiosztott papírokon is, tehát ott az előtakarékosság plusz 30% állami támogatás. Az önköltséget nem tudtam belőni, mert 150 és 171 ezer forint között mozgott, ki ennyit tudott, mindegy. A lényeg az, hogy ennek körülbelül a 20%-át kell, 20%-nak kell megfelelni annak a előtakarékosság plusz 30%-át, amit összeadunk ennyire. Itt a kis közösségiek 445 millióra jönnek a településre, az egyedi szennyvíztisztítókra pedig 412 millió forint. Itt a bekötés nem éri el az 1 millió forintot sem lakásonként, illetve ingatlanonként, viszont az a hihetetlen nyereség, hogy azt a vizet, amit mi kifizettünk, és amit mi használunk, az a saját területünkön marad, és öntözésre mindenféle olyan másodlagos funkciókra, akár egy gyökérzónás öntözésre felhasználható, ami a többinél nincsen. Tehát ez azért elgondolkodható, hogy ezzel élni kellene, és tulajdonképpen van akkor még egy ábránk. Ha nem csinálunk semmit, akkor ugyanez marad. Csak sokkal rosszabbul fogunk élni, mert sajnos az, a mi hátunkból csattan az, hogy valakinek kikerülnek a pénzt. A csatornos szennyvíztisztító telep kiszámíthatatlan.
Tehát a sok pénz kell a számla kifizetéséhez, és ez nem vicc, bár nagyon humorosan hangzik, de valóban, mikor egy család 1000 forintos köbméter árakat fizet, és már nem tudja, hogy hova húzza a derékszíjat, akkor azért elgondolkoztató, hogy ez. A környezettudatos hozzáállás már itt megjelenik a kisközösségi szennyvíztisztítóknál, és a legfontosabb az egyedi szennyvíztisztítóknál környezettudatos hozzáállás és odafigyelésre. Tehát nem kell különösebben nagy dolgokat gondolni. Kértem árajánlatot több cégtől, akik ezekkel az egyedi szennyvíztisztítókkal foglalkoznak. Azért nem akarom ezeket elmondani, de ha valakit érdekel, nagyon szívesen, mert én nem egy lobbista vagyok, aki tulajdonképpen az egyedi szennyvíztisztítók mellett kiáll, de egész egyszerűen az elmúlt időszakban az a fajta félrevezetés, alulinformáltság, gondoljuk úgy, hogy valóban ez egy tájékozatlanságból adódik, és nem pedig egy nyilvánvaló megvezetése a közösségnek. Itt van az a pillanat, hogy el kell döntenünk, hogy végre a magunk kezébe veszünk le azt a megoldást, ami nagyon sok pénzt jelent, és egész egyszerűen el kell döntenünk, hogy milyen módon akarunk élni. Tehát az, hogyha... Most mondok még egy nagyon érdekeset. Pest megye elég nagy. Mit gondolnak? Melyik település az, ahol nincsen csatorna? Na, egyetlen. Penz az utolsó település Pest megyében, ahol nincsen. Egész egyszerűen, ha mi felvállaljuk azt, hogy egy környezettudatos odafigyeléssel és egy jól irányított pályázati rendszerrel és egy jól irányított közösséggel megvalósítjuk egy olyan, most nagyon-nagyon nagy kell mondom, egy olyan ökofalut. Most ez furcsán hangzik így, mert ez nem az, ez inkább egy környezettudatos és egy környezetbarát falu, ahol nem vegyszerben úszunk és nem csatorna zajban, hanem egész egyszerűen, hogy akkor mi lehetnénk az első. Én utána néztem, a legnagyobb település 80 lakás az, akik használnak ilyen egyedi szennyvíztisztítót, pont a minisztériumi felbiztatás alapján indultak el, nagyon jó értékeket mutatnak, nagyon jó hatásfokú, nagyon elégedettek velünk, van már, ami videó készült, 3 év távlatából tekintenek vissza, hogy használják, mit használják. Igen, jó eredményeket érnek el, de mi, megmondom, 537-en vagyunk, nálunk annyi épületünk van. Ez egy európai csúcs lenne, ugyanis az egyik cégnek, akikkel kapcsolatba léptem, most éppen Mongóliába és Kínába érdeklődnek ezután a rendszer után, ugyanis ott sem az az őrületes dolog történik, hogy föltűnünk minden gépészetet teszünk be, átemelőket teszünk be, aztán elviszük a vizet a fenébe, és valaki ebből jól jár, hanem egész egyszerűen gondolkoznak. És most már ott tartunk, hogy nekünk is gondolkoznunk kell. Mondom, ezzel a megoldással senki nem jár jól. Ezzel a megoldással 5 ember jár. Ezt nem tudom, ezzel mindenki jól jár. És az legérdekesebb, hogy ezzel megosztik a nyeresége is. Tehát mert egy ilyen megaberuházásnak, mint a csatorna, és most tényleg minden hátsó szándék nélkül és hátsó gondolat nélkül azt mondom csak el, amit a Magyar Szennyvíztechnikai Szövetségben hallottam, hogy igencsak milliárdos, például Érden is milliárdos beruházással készülnek a szennyvizek, és hogy igenis kell azért arra fordítani, hogy meggyőzhetők legyenek a vezetők, hogy ezt a projektet válasszák. Nem tudom, hogy ebből mi igaz, hogy igaz. Itt az egyedi szennyvíztisztítóknál nincs ilyen. Ez tökéletesen átlátható, és minden egyes tétel külön ingatlanonként kerül az önkormányzat tulajdonába. Tehát gyakorlatilag, amit meg tudunk nyerni azon, hogy most van egy összeg, egy árajánlati összeg, aminek már is mondom, mert kértem egy árajánlatot, hogy mi van, de ez az én nevemre szól, és általános tételeket nem tartalmaz, tehát az általános tételek a tervezés, a különböző adaptálás, a vizsgálati kutaknak a létesítése, ami kell, tehát ezt nem tartalmazza. Én kaptam egy árajánlatot, itt van olyan, ami 6 fő felhasználásig 540 000 plusz áfa, 8 fő felhasználásig 630 000 forint plusz áfa. Na most ebben az a nagyszerű, hogy ezt 8
ember tudja használni, akár egy közösségiben, vagy akárhogyan, de ha összefogunk, és ezt a projektet kiemelkedően kezeljük, és utána járunk annak, hogy lehet pályázatot, akkor 537 háznál természetes, hogy ezért nyomottabb árat tudunk elérni. Ha a közösséget rá tudnám én venni, illetve tudnám egy kicsit irányítani azt, hogy gondolják úgy át, hogy ebből a dolog felé induljunk el, akkor nagyon-nagyon jó kondíciókkal tudnánk indulni, mert a pályázati kiírások mostanában pontosan a 2000 lélekszám alatti kistérségeket kiemelté teszik, mivel a falunak az értéke most kezd visszanőni. A harmadik pedig, ami nem elhanyagolható, abban az esetben, ha van egy olyan falu közösségünk, aki felmutatja ezt az összefogást, az ingatlan árak horribilis módon fognak emelkedni. Tehát az, ami most eladhatatlan, és már egész egyszerűen az emberek többsége már belefárad abba, hogy hogyan tudná értékesíteni az ingatlanját és eltűnni innen, mert megállt az élet 20 év múlva, ezzel az egész, mert alulról kell elkezdeni építkezni. Tehát ha rendbe tesszük a csatorna és víz dolgainkat, akkor utána már jöhet egy fejlődés, jöhet egy olyan pillanat, hogy azt mondjuk, hogy nem is akar senki elmenni, sőt, esetleg betelepülők, vagy ha el akar menni, akkor tudja azt az ingatlan árat érvényesíteni, amit elképzelt, mert Telki is pontosan így kezdte. Telki egy 600. semmilyen falu volt addig, amíg ott gatyában nem rázták ezeket a problémákat. És miért ne tanuljunk ezekből? Na most, a javaslatom a következő, és nem akarom agyonragozni és cizellálni a dolgot, akit érdekel, meg tudok mutatni minden anyagot. Tehát a cél nekem az, hogy, és ezt fölolvasom inkább, hogy az önkormányzat ne dönthessen a szennyvízkezelés módjáról a lakosok megkérdezése nélkül. Mert egész egyszerűen én attól tartom, hogy mi nagyon jól elbeszélgetünk itt. Mindenki tudja, mi a megoldás, mi az, ami környezetbarát, és mi az, ami élhetővé és értékessé tenni a falut, de egy ütöttő népszavazási javaslatom lenne erre, és ebben a tárgyban. Na most az egészben az a lényeg, hogy ha a falu úgy dönt, hogy csatornát akar, ám legyen, de legalább tudja, hogy mivel jár. Ha úgy akar, hogy egy kis közösség, ám legyen, de tudja, mivel jár. Ha egyedi szennyű, ám legyen, de tudja, mivel jár. És ne az legyen, hogy valaki ránk oktrojál fölülről egy olyan döntést, amihez valószínűleg senki nem adná igazán jó szívvel a nevét, de mivel a napi munka mellett egész egyszerűen nem ér rá tájékozódni, és valljuk be, a tájékoztatás nincs magas szinten, így esetleg egy olyan pofonba futunk bele, ami könnyen kiléphető, hogyha egy ilyen egyszerű előadással is. Na most a végére hagytam azt, hogy én azért megkértem mindenkit, remélem nem sokáig raboltam az időtöket, vagy idejüket, megkértem azt, hogy Rádon az ottani tapasztalatról egy kis szösszenetet írjon egy hölgy, aki végig csinálta az egészet. Most, ha nem olvasom végig, ugyanúgy számukra is rejtély volt, hogy az OTP-ből pénzt nem kapják vissza a pénzüket, és sok-sok telefonálgatás után derült ki ez a bizonyos kedvezményezetti kör, és számukra is meglepetés volt a 1,5 milliós költsége a működtetésnek. Ezek után tehát honlapján se volt arról, hogy lenne valami, és így aztán napközben otthon voltak, amikor azt látták, hogy a kert aljában csatornázáshoz tartozó emberek mászkálnak, a kert aljában, teljesen felháborodtak, mert azt mondták, hogy itt lesz egy csatorna beállás, de semmiféle tervet nem tudtak mutatni, és nem is úgy készült el, hogy ezt szerették volna. Tényleg oda tették azt a minősíthetetlen minőségű beállót. Úgy jöttek, hogy 82 éves anyukám csak azt vette észre fentről, hogy valahol ugrálnak be a kerítésen. Na hát szóval ilyen, az alvállalkozók azok gyakorlatilag 5 fogyasztják a projekt, ugyanis ezért Kosztyán úr mondta, hogy neki ez nagy tanulság, sose szabad csak 80%-os készültségnél fizetni, ők előfizettek, az alvállalkozók nem kaptak pénzt, levonultak, csak azt az apróságot felejtették el elmondani, hogy hol vannak az addig elhelyezett csatornák. Úgyhogy a 2014. januárit most ássák újra harmadszor, vannak viszont harmadszor tudnak föl, mert hogy az alvállalkozó elvitte bosszúból
vagy helyes joga, úgy gondolta, hogy ez az övé, az összes papír. Tehát ez azért nem egy felhőtlen állapot ez a csatorna, és a csatornának és még fizetni is kell borzalmas összeget érte. Na, én azt hiszem, hogy ha most valakinek van valami kérdése ezzel kapcsolatban, azt nagyon szépen megköszönném, hogyha van valami, vagy mindent elmondtam. Olyan szép szöveg volt, hogy jött, hogy a pénzt megkapom. De beszélt olyan szép dolgokat. Sajnos a pénzt senki nem fogja visszakapni. Megjátszottam őket, nem tudom, miket elmondta, egy nagyon jó, meghallgattuk meg, és amúgytam, meg egy a lényeg. Bevezettem a pénzemet, és nem kaptam érte semmit. Hát ez az. Nem meg a penci kocsmárat, kérek egy sört, kiadják, megiszom, hazamegyek. Így van. Benyomtam 170 vizsit, és mindenki dumál. Dumál, jobbról, most te is elmesélted a kis saját kis dolgot, meghallgattuk, én jó. Nem akartam a egy a lényeg, se a polgármester, se a Kosztyanka, ami nem tette ide a száját. Aki ebben valamilyen szinten részé. Meg én is, mert a pénzem benne van. Igen. Nekem egy a lényeg, amit itt elmondtál, ez mind lett, hogy szép és nagyon jó. Nekem egy a lényeg. Szennyvíz legyen, vagy kapjam vissza a pénzemet. Ez az én mondatom. Kész, ennyi. Jó, nem kell máshol. Vagy szennyvíz, vagy a pénzemet kapjam vissza. Nem állami támogatással, csak annyit, amit befizettem. Becsülettel, havonta, vagy 2 havonta, vagy 4 évenként a leadózott pénzemből. Ezt kapjam vissza. Hát ez a baj. És amikor visszakapom, és ha ti csináltok csatornát, és be lehet pisilni abba a csatornába, én ki fogom fizetni azt, ami a pisi elcsúszik tőle. Ennyi a történet. Üzlet. Piacgazdaságban, kommunista rendszer már rég megszűnt, gyerekek. Megszűnt, a pénzt lenyúlni, fölhasználni, elhasználni, emberek ebből élnek, a Kosztyanka, ami ebből élt, az EC Józsi ebből kap valamilyen szintű összeget, és egy is sincs itten, valami oknál fogva. Ebből a pénzekből ők pénzt kapnak, hallod? Pénzt kapnak, de erről nem beszélt. Itt azért jöttünk ide, hogy ezt akarjuk meghallgatni, hogy kapjuk vissza a pénzünket. És utána leérni azt, amit levázolták, hogy vannak itt, nem tudom, hányfajta szennyvíz rendszer van, melyik a olcsó, mit. Figyelj, az az egészben... Egy a lényeg, én pénzt előre senkinek soha nem fizetek. Nem is kell. Ez az okoltól, mert elsőről is alatt is kell. Azért, mert ehhez a pénzhez... Olyat megcsináltunk, a feleségén végigjárta a falut, mint postás, végigment becsülettel, összettünk aláírásokat. Megvártam Kosztyanka, amit lehoztam, hogy vegye el. Azt mondta nekem, hogy ez nem hivatalos, mert a jegyző nem írt alá, nem veszett. Mindenféle szemét, rohadak, kommunista Ganinak elhordtam őt, mert nem vett át. Sőt, ha nem jönnek a rádiók, akkor orba is vertem volna. A perci polgármesternek ugyanezt elmondtam, ezt a dolgot. Azt mondta nekem, hogy ez mind ő ellen folyik, mert őt le akarjuk járatni, meg le akarjuk váltani. Nem erről szól. Itt arról van szó, betettük a pénzünket, és szennyvíz csatornát szeretnénk. Ha meg nincs szennyvíz csatorna, akkor adjátok vissza a pénzünket. Erről szól a dolog, semmi másról. Visszajön a pénz, és... Ennyi a történet. Röviden és tömören. Lehozták a gáz. Igen. És aki első... vagyon. Igen. Visszakapott, és azt szét kellett volna hoztam. De azt mondták, hogy ez is bele van téve. Én ezt nyomát nem találtam. Nyomát nem találtam. Az egészben tényleg az a borzasztó, hogy mindenkivel aláíratott az OTP, amikor megvolt ez, hogy hozzájárul ahhoz, hogy az első és a második kedvezmény, az első megszűnés, akkor a második kedvezményezett lép életbe. De ez áprilisban lett csak ez a cég, tehát nem is értem, hogy milyen alapon iratták alá, de ha már aláíratták, és ez van, akkor a következő az, hogy ha megszűnik a közös ügyű, mert a rádiakon lépnek, akkor egész egyszerűen az önkormányzat benyeri ezt a pénzt. Na, jó ugyanúgy nem fogja vissza. Azt kell elővenni, aki a szerződést és a elnökli. Hát de 2003 óta egész egyszerűen mindenki... Most se a polgármester, se a Kosztyanka, ami nincs itt. Akkor most miről beszélgetünk? Egymás hergeljük, gyerekek. A polgármester azért kéne itt lenni, mert minket képvisel. Azt is képviseli, aki nem rászavaz, meg azt is, aki rászavaz. Minket képvisel. Ő egy szolga. Hadd teszik, hanem a polgármester egy szolga. A Kosztyanka, az meg egy nem tudom milyen főnök, az azért van, ezért meg pénzt kap. Így van. És egyik sincs itt. Akkor most miről beszélgetünk, gyerekek? Miről beszélgetünk most? Neked hiába mondom, hogy a pénzt nem tud vissza. Ide kell őket hozni, különfogva, és mondják el a frankot, és tegyék oda ki a klasszra a lóvét, és osztják széjjel.
osztják szét a pénzt mindenkinek, és utána újra összegyűjtjük majd. Na, ezt kell bevállalni valakinek. Osztják szét a pénzt mindenkinek, az, ami jár. Utána visszaadjuk, ha kapunk valamit, visszaadjuk a pénzt. A semmié nem lesz pénz. Annyit szeretnék mondani, hogy egyszerre csak nem értünk semmit, mert nem munka. Józsi, Azt kell, nem kell. bocsánat, hölgyek urak, van egy probléma. Tehát a pénzt, még ha vissza is adnánk valahogy, akár a polgármester, akár Kosztján, azt tudni kell, hogy erre most jelenleg, így ebben a formában jár 30% állami juttatás még pluszba. Ezt azonnal elbukja a falu, de azonnal, és itt 15-20 millió forintról beszélünk. Akkor az van, hogy akkor az jön, amit látták, hogy 2020 után... Akkor most az jön ki, hogy te kampányhoz, most megint valamint kampányhoz. Az jön ki, Józsi, hogy köbméterenként 1200 forint. Nem, adják vissza, itt nincs semmi azután a 10 után is, amivel locsolod a parancsot. Itt nincs köbméter, még semmi nem valósult meg. Itt egy történt, hogy a Covid lenyúltátok, vagy lenyúlták, érted? És ennyi. És semmi nem épült meg. Ez történt. A polgármester ugyanúgy kapott meghívót, mint te, vagy mint bárki más, nincs itt. Miért nincs itt? Mert Mi azért jöttünk, tudni akarjuk, hogy hol a pénzünk, öntjük ki